Sziasztok. Azért van most kicsit később a vers, mert tegnap Győrben voltunk premiért nézni. Megnéztük Fejszés Attila barátomat a Puskás musicalben. Hát én sok darabban láttam már Attilát, mármint hogy nem, hanem sok előadásban. De uram, tegnap zseniális volt. És azért akarom ezt elmondani nektek, mert vasárnap van, és végtelen büszke vagyok, hogy láthattam őt tegnap. Fú, nagyon-nagyon-nagyon büszke vagyok. És hoztam nektek egy karácsonyi verset. Kosztolányi Dezső, Karácsony, így ezüst vasárnapra. Ezüst esőben száll le a karácsony, a kályha zúg, a hóesés sűrű. A lámpafény aranylik a kalácson, a kocka pörg, gőzöl a tejsűrű. Kik messze voltak, most mind összejönnek, a percet édes szóval ütni el, amíg a tél a megfagyott mezőket karcolja éles, kék jégkörnyűvel. Fenyőszagú a lég, és a sarokba ezüst tükörből bókol a rakott fa. A jó barát boros korsóihoz von, és zsong az ének áhítatba zöngve. Csak a havas pusztán, a néma csöndbe sír fel az égbe egy-egy kósza mozdony. Áldott ezüst vasárnapot, legyen szép napod, legyen szép napod.